A magyar változat munkatársai: Barát István, Nikovic Dorka, Kőfaragó Katalin, Gáti Péter, Kovács Marian, Vági Tibor. A szinkront az MTVA megbízásából a Masterfilm Digitál készítette. A következő műsor megtekintése 6 éven aluliak számára nem ajánlott. Indulás! Oh-oh! Te teljesítheted küldetésedet. Szárnyalj hát! Nézd csak, hogy repül, egy csomag kézbe sül. Ti jöttök, ha segítség kell. Megbirkóztok ti mindennel. Szárnyalok! Oh-oh! Vagyis Jet és Dizzy, Tonni és Jerome. Szárnyalok! Indulás! Rajta segítsetek sok kisgyereknek. Szárnyalok! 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 Super Wings, a szárnyalók. Víz alatti kerek.